Stúdiónk vendége Szombati Andrea, a Békés Vármegyei Rendőrfőkapitányság sajtószóvivője. Régi ismeretségünkre tekintettel tegeződünk. Köszönöm. Én Nyemcsok László vagyok. Üdvözöllek Andit a stúdióban. Köszöntelek és köszönöm a meghívást. Beszélgetésünk apropóját az adja, hogy mindennapossá váltak Békés Vármegyébe is az internetes csalások, és ezeknek a legkülönbözőbb fajtái jönnek elő. Gondolom, szinte naponta találkoztok vele, így van ez? Hát így van, és minthogyha tudtad volna, hogy mivel készültem, ugye a napom az minden reggel úgy indul, mint ahogy a rendőrségen szinte mindenkinek, hogy elolvassa az előző nap eseményeit úgy egyben, hogy mik történtek. És ma reggel úgy indultam el, hogy akkor kijegyzeteltem, hogy például csak tegnap milyen internethez kapcsolódó csalásokról kaptunk bejelentést. Van egy Békés Csabai férfi, aki megrendelt egy akkumulátoros fűnyírót, és helyette egy silányabb minőségű fúrógépet küldtek meg neki, és emiatt érte őt kár. Akkor van itt egy olyan battonyai férfi, aki találta az egyik internetes hirdető oldalon egy fűnyíró traktort. Hát ezt 385 ezer forintért hirdették, ő el is utalta ezt a vételárat, és akkor a hirdető elérhetetlenné vált, úgyhogy egyelőre ott tartunk, hogy őt ugye majdnem 400 ezer forint kár érte. Aztán van itt egy békési hölgy, aki az egyik közösségi oldal Békés megye adok-veszek csoportjában felfigyelt egy hirdetésre, egy férfi hirdetésére. Ő azt mondta, hogy ingyenesen odaad bútorokat, a szállításért viszont fizetni kell 50 ezer forintot. A hölgy ezt az 50 ezer forintot elutalta, hát a bútor az nem érkezett meg, úgyhogy őt 50 ezer forint kár érte. Ez még mindig csak egy nap, tehát a tegnapi feljelentéseket mondom. Aztán van itt egy köröstarcsai fiatalember, 16 éves, aki felfigyelt egy 150 ezer forintos számítógépre az interneten, és végül úgy állapodott meg, röviden mondom, az eladóval hosszas üzengetés kapcsán, hogy akkor végül cserélnek, ő elküldi az Xbox játékkonzolját, és majd akkor visszakapja cserébe a számítógépet. Mit gondolunk, mi történt? Elküldte a játékkonzolt, de a számítógépet nem kapta meg, tehát a csere az féloldalas lett sajnos, úgyhogy ezért nyomozunk. Aztán egy békési férfi, aki egy felfújható fűthető jacuzzit vásárolt volna 45 ezer forintért. Én reggel gyorsan megnéztem, hogy ezeknek olyan 100 ezer forint körül van az ára. Tehát ez is fontos tanulság, hogyha valami nagyon olcsó, tehát most miért is adnának nekem féláron egy ilyen vagy olyan dolgot. Tehát a lényeg az, hogy ő is kifizette ezt a 45 ezer forintot, illetve még a szállítást is, de sajnos nem kapta meg azt, amit szeretett volna kapni. Tehát ilyenfajta esetekkel találkozunk, és ez még mindig csak egy reggel volt. Mindegyiknek van tanulsága. Itt a legutolsónál ugye beszúrtam például azt, hogyha valamit nagyon áron alul hirdetnek. Tehát azért nézzük már meg, szeretnék egy ilyen fűthető, felfújható jacuzzit, megnézem, rákeresek az interneten. Mondjuk 100 ezer forinttól kezdődnek, nyilván mindenben el lehet mondani, hogy a határa csillagosség, mert különböző minőségek, egyebek vannak. Akkor ez vajon miért lehet 45 ezer forint? Biztos ez, hogy ez így jó lesz? Nézzük meg az eladót, nézzünk utána annak a profilnak. Aztán a másik, amikor ugye előre elküldünk 385 ezer forintot, például a fűnyíró traktor. Azt gondolom, hogy ez már egy olyan összeg. Ezt nem mondanánk, mert ugye nem hibáztatjuk sohasem a sértetteket, áldozatokat, tehát ha bejönnek hozzánk, az első dolgunk az, hogy megpróbálunk segíteni, csak ugye nyilvánvaló, hogyha például egy fűnyíró traktort szeretnék menni, én azt szeretném látni, most csak magamról beszélek, megnézni, kipróbálni, ugye, mert ez már egy olyan összeg, 485 vagy 385 ezer forint, amit hogyha elveszítek, vagy netán nem azt a minőséget kapom, de ugyanez vonatkozik például ugye a fúrógépre, amit az úr megrendelt, hogy ha elmegyek mondjuk egy Barkács áruházba, vagy szaküzletbe is mehetek, nyilván ahol ilyen gépeket árulnak, lehet, hogy hasonló áron úgy meg tudom venni, hogy közben meg tudom fogni, ki tudom próbálni, ugye ez is egy nagyon fontos dolog, és akkor látom, hogy mit kapok a pénzemért. Tehát igazából most ezekből, amiket olvastam, azt tűnik, hogy ilyen adok-veszek oldalakon történnek ezek a csalások, ugyanakkor számos más formája van. Hát igen, azért ami a legjellemzőbb talán ezek a banki bűveletekkel kapcsolatos adathalászások, pénzlenyúlások, számlalenyúlások. Bizony, ezekből is sajnos sok van. Sok tegnap van, ugyan ugye? Nem jött ilyen bejelentés, de sajnos sok van. Ugye itt jellemzően az történik, hogy valamilyen fórumon megkeresik az illetőt, tehát felhívják telefonon, ez a leggyakoribb, és mi ennek a pszichológiája?
ugye gyorsan sürgetnek döntést, és azt próbálják nekem valahogy bemagyarázni, hogy itt veszélyben van az én pénzem. És nyilvánvaló módon ilyenkor tényleg pánikba esnek azok, akiket felhívtak, és az is lehet, hogy korábban olvasta a mi bűnmegelőzési tanácsainkat, de abban a helyzetben mégis meg fogja adni az adatait. Tehát azt mondják, hogy az én számlámon gyanús tranzakció van, és ő fogja ezt megállítani, ezért adja meg a bankszámlámnak a különböző adatait. De nem csak a számlaszámomat kérik, mert abból még ugye nem lenne baj, nem biztos, hogy baj lenne, majd erre is kitérek, hogy miért, de kérik a különböző kódokat, hozzáférési kódokat. A másik jellemző dolog az, hogy ahhoz, hogy ezt a tranzakciót megállítsák, telepítenem kell egy alkalmazást, jellemzően az AnyDesk-et szokták mondani. És amint ezt telepítem, ez az AnyDesk egyszerűen úgy kell elképzelni, hogy ez egy távoli elérést segítő program. Van, akiknek hasznos. Tehát, hogyha mi ketten mondjuk együtt szeretnénk dolgozni úgy, hogy otthon van a szerkesztő úr, én is otthon vagyok, és szeretnénk látni, hogy egy anyagon, ha dolgozunk egymásét, akkor láthatnánk, ez lehetővé teszi, hogy az egymás számítógépén folyó dolgokat lássuk. De így, hogy egy teljesen idegen emberrel megosztjuk a számítógépünk vagy a telefonunknak a tartalmát, abban beavatkozást engedünk, ezt nem szabad. Tehát, hogyha csak az AnyDesk-et említik is, azonnal szakítsuk meg a vonalat. Egyébként is szakítsuk meg a vonalat, hogyha azt mondják, hogy a gyanús tranzakció van a számlánkon, hiszen ha megszakítjuk a vonalat, fel tudjuk hívni a bankunkat. Tehát azon a telefonszámon, ami mondjuk rajta van a bankkártyánkon, akkor felhívjuk a bankunkat, és megkérdezzük, hogy van-e teendőnk, és hogyha van, akkor bemegyünk a bankfiókba, és ott ezt elintézzük. Tehát semmiképpen ne adjuk meg telefonon a bankszámlánknak a különböző adatait. Egyébként ide az AnyDesk-hez kapcsolódva csak annyit említenék, hogy nyilván a magyar rendőrség nagyon nagy energiát fektet abba, hogy ezeket a csalókat leleplezze, és a Matrix projekt keretében tavaly őszóta már 300 nyomozó dolgozik országszerte, itt Békésvár megyében is egyébként közülük a szakemberek, hogy ezeket leleplezzék, és most a közelmúltban éppen volt a magyar rendőrségnek egy nagyon sikeres akciója, 41 embert fogtak el, akik kifejezetten magyar állampolgárok sérelmére követtek el ilyen online csalásokat, AnyDesk-es csalásokat, és Magyarországra irányultak ezek a hívások. Egyébként az ukrán és a magyar rendőrök együttműködése volt szükséges, ugyanis külföldről érkeztek, tehát Ukrajnából ezek a hívások, és a bűnszervezet irányítója egy 29 éves férfi, az operátoroknak egyébként azt határozta meg, hogy heti 100 ezer dollárt szerezzenek meg így csalásokkal. Tehát borzasztó összegekről van itt szó, úgyhogy természetesen nagyon fontos a magyar rendőrség ilyen irányú megítélésünk szerint azért egyre sikeresebb tevékenysége, tehát hogy minél több embert el tudjunk fogni, akik így károsítják meg az embereket, de ugyanakkor az is lényeges, hogy mi magunk legyünk tudatosabbak, és figyeljünk oda. Uh-huh. És milyen értékekre történnek például itt a bankszámla csalások, vagy hát legyúlások. Nagyon változatos, de gyakorlatilag több millió forintok is. Sokszor a teljes megtakarítása odavész az embereknek, tehát ezt sokan nem hiszik el, de van olyan, hogy 6-7 millió forint kár is éri egyszerre az embereket. Tehát egy Békésvár megyei példa, ezt most csak úgy település nélkül mondom el, hogy van egy cég, amelynek gyakorlatilag egy ilyen internetes csalás kapcsán egy e-mailt kaptak, hogy meg kell változtatni a netbankjuk hozzáférési kódját, és aki a pénzügyeket kezelte, az a munkatársnő ezt komolyan vette, és mondta, hogy hát jó, hát akkor megváltoztatja, és ezt olyan módon tették, hogy ugye az e-mail, amit kapott, abban volt egy link, hogy arra kattintson rá. Nyilván ez egy lemásolt banki oldal volt, amit egyébként észre lehet venni, hogyha a címsort megnézik, gyakran csak egy betűt ér el, de ha nagyon figyelmesek vagyunk, észre fogjuk venni. Megváltoztatta, és ilyen formában hát a cégnek egy jelentős forgótőkéje elveszett, és ez egy mezőgazdasággal foglalkozó cég állattartással, tehát itt több 10 millió forint ment el. És amikor ugye a cég tulajdonos erről tudomást szerez, hogy hogyan tudja tovább működtetni ezt az egész céget. De hogyha magánszemélyekről beszélünk is, tehát magánemberekről, akik évek óta takarékoskodnak, bármire legyen az családi cél, bármi, és egyszer csak másodpercek alatt azt látják, hogy kapják az üzeneteket, hogy veszik le a számlájukról a pénzt, és leürítik. Borzasztó családi és egyéb egyéni drámák tudnak ezek lenni. Tehát a megelőzés az mindenképpen. Igen nehéz visszaszerezni. Nagyon, mi azonnal a munkatársaim gyakorlatilag percek alatt szoktak kapcsolatot felvenni a bankokkal, és kérik, hogy zárolják ezeket az utalásokat, vagy állítsák meg ezeket a tranzakciókat. Azt el kell mondanom, hogy köszönettel is tartozunk a bankoknak az együttműködésért, és persze ez egy nagyon szoros és kölcsönös munkakapcsolat, ami a rendőrség és a bankok között van. Ugyanakkor azt látni kell, hogy nagyon gyakran másodpercek alatt külföldi számlákon landolnak ezek a pénzek. Mondani, igen. Ma már olyan gyors az utalás, hogy abszolút, igen. Nehéz leállítani, hogy most ha bankot föl
fölhívja, pont elérje azt a kapcsolatát, hogy az le tudja állítani. Szóval igen, nekünk közvetlen csatornák van, bőven közvetlen csatornáink vannak egyébként, tehát nagyon gyors az információ áramlás a bankok és a rendőrség között, és tényleg, amikor tudunk segíteni, tehát sikerül megakasztani egy utalást, vagy annak csak egy részét, mondjuk egy 7-8 millió forintos összegből már 2,5 millió forint megvan, ilyenre is volt példa, már annak is nagyon tudunk örülni, de annak még inkább, hogyha tényleg hallgatnak ránk, és ezeket az óvintézkedéseket megteszik, hogy nem állnak ismeretlenek kérésére, nem telepítenek programokat, nem beszélnek a pénzügyeikről. Volt olyan is, amikor egy hölgyet felhívtak, és megadta a bankszámla adatait, és hát azt sajnos le is ürítették azt a számlát, és megkérdezték még a hölgyet, és van máshol megtakarítása? És a hölgy elmondta, hogy igen, van, és elmondta, hogy milyen lekötött betétei vannak. Senkire nem tartozik ez. Senkire. De egyébként nem csak az internetes csalások kapcsán, hogyha már ide kanyarodtunk, csak egy mondatban kitérnék rá, hogy vannak olyanok is, akik azzal próbálkoznak, hogy mondjuk nehezen mozgó idős embereket látnak az utcán, és melléjük szegődnek, elkezdenek velük beszélgetni. Persze nagyon jól esik a törődés, érdeklődnek a hogy létük felül és egyéb más. Ott előfordulhat, hogy olyan személyes dolgokat árulnak el magukra az idősek, hogy például egyedül élnek, egyébként van otthon megtakarítás. Senkire ez nem tartozik. Tehát az idős rokonaink, szüleink, szomszédaink figyelmét is hívjuk fel erre, hogy ne beszéljenek az életkörülményeikről senkinek, semmi olyat nem mondjanak, amiből kitűnik, hogy mondjuk egyedül vannak, védtelenebbek, bármi más, vagy netán megtakarításuk van, mert ebből komoly probléma lehet. Meg érdemes odafigyelni az SMS-eknek, meg az e-maileknek a megfogalmazására, a helyes írására is, ugye? Mert azért elég sok hibát vétenek azért. Igen, és az nagyon érdekes, amire most rákérdezett szerkesztő úr, hogy sok hibát vétenek. Valóban. De én már olvastam olyan tanúkihallgatást, amikor elmondja a hölgy, akinek leürítették ilyen internetes csalással a számláját, hogy igazából az e-mail, amit kapott, azt biztosan fordító segítségével fordították le, mert ő ezt látta a szövegben, hogy az olyan. És mégis, tehát gyakorlatilag sokszor azt látom, hogy amit elmondanak a sértettek, az pontosan párhuzamba hozható a bűnmegőrzési tanácsainkkal. Tehát mit szoktunk elmondani az e-mailekről, SMS-ekről, hogy gyakran magyartalan a megfogalmazása, mert fordító programmal fordították le magyar nyelvre. Erre ő elmondja, hogy igen, én láttam, hogy magyartalan, de egyéb. Akkor, tehát, hogy pontosan azt mondják el, amire előre felhívjuk a figyelmet. Vagy elmondjuk azt, hogy az üzenetben kapott linkre ne kattintsanak rá. És akkor ő elmondja, hogy benne volt az üzenetben egy link, amire rákattintottam. Tehát pontosan párhuzamban vannak. Ezért mondanám azt, hogyha egy kis időt rászánnak, tehát a tájékozatlanság nagyon drága tud lenni, viszont a kiberpajzs oldal, kiberpajzs.hu egy rendkívül átlátható és valóban nem hivatalos nyelven fogalmazott oldal. Hogyha oda például fölmennek, és van egy olyan menüpont, hogy csalástípusok, rákattintanak, és rögtön ott van e-mail, SMS, telefonhívás, minden, tehát ilyen rövid, lényegre törő tájékoztatók vannak, és ha azokat elolvassák, én merem garantálni, hogy nagy esélye van annak, hogy rá fognak arra ismerni, hogyha éppen egy csalásgyanús helyzetben vannak. Tehát tényleg kérjük, hogy a kiberpajzs.hu oldalra csak kattintsanak rá, és nem hivatalos szöveggel fognak találkozni. Teljesen hétköznapi megfogalmazású, példákon keresztül bemutatott ügyek. De például az SMS. Érdekes dolog, hogy nekem az elmúlt hetekben két ismerősöm is rám küldte azt, amikor a rendőrség ugye azt mondja, hogy bírságtartozás van, kering egy ilyen üzenet, és van is benne egy link, amire rá lehet kattintani, hogy kifizessék. És két olyan ismerősöm, akik egyébként persze olvasták is a bűnmegőrzési tanácsokat, egyébként kellőképpen tájékozottak a világ dolgaiban, és mégis megkérdezték, hogy ők úgy gondolják, hogy ez egy csalás, de biztos nem tartoznak ők a rendőrségnek? És mindkettőjüknek mondtam, hogy nem. Dehogy tartoznak. Ez is egy olyan üzenet, amire már nagyon sokszor felhívtuk a figyelmet. És természetes, hogy a magyar rendőrség is azon van, hogy megállítsa ezeket a csalókat, tehát hogy ilyenek is érkezzenek, ne hívjanak bennünket és hasonló, de amíg történnek, ébernek kell lennünk. Ez mindenképp így van. Igen, még itt a beszélgetés előtt beszélgettünk az unokázós csalásokról. Hát itt az időseket azért könnyebben átverik, mert ők lehet, hogy elég sokan nem profik a internet világába, meg ebbe a bankszámlás világba, és ha azt mondják neki, hogy az unokád bajba van, vagy unokája bajba van, és azonnal utaljon ide pénzt, akkor megteszi. Hát gondolom, hogy ilyen esetekkel is találkoztatok, nem igen, egyszer. De nálunk Békés vármegyében ez most már az elmúlt időszakban nem is nagy. Igen, nekünk meggyőződésünk az, hogy ott is, de tartott ez legalább egy, tehát nem volt rövid idő, amíg ez tartott.
tartott ezeknek az unokázós csalásoknak az időszaka. Rendkívül intenzív tájékoztató tevékenységet folytattunk abban is, és azt reméljük, hogy egyébként hasonlóképpen sikerül majd ezeket az eseteket is visszaszorítani, hogy most már arról fognak mesélni az emberek, hogy felhívtak és elküldtem őket az ördögbe, már hogy amikor egy ilyen enideszkes vagy banki csaló felhív, mert hogy tudni fogják, hogy ez nem az. De az unokázós csalásokkal talán valahogy ez történt, hogy egyre tudatosabbá váltak az emberek, de az való igaz, hogy az idősek bizalmában nagyon könnyű beférkőzni, és sajnos például ez is, amikor felhívnak és azt mondják, hogy most azonnal eltűnik majd az összes pénz a számlánkról, hát nyilván megdolgoztak érte, és nyilván úgy tették azt félre, hogy valami céljuk van vele, megijednek, és azt fogják tenni, amit az idegen mond ebben a pszichés állapotban, ezért is kell felkészíteni őket arra, hogy ne álljanak ellent. Egyébként megfigyelhető ez például a közösségi média használatban is, hogy olyan üzeneteket küldenek például az egyik közösségi oldal felhasználóinak, hogyha most azonnal nem kattint rá arra a linkre, és változtatja meg a jelszavát, vagy segít az ismerősének, hogy visszaszerezze a fiókját, akkor az övét is le fogják tiltani. És nagyon sokszor erre is rákattintanak az emberek, bár itt ugye anyagi kár egyelőre nem esik, de mondjuk zárolják a közösségi oldal fiókját, és nyilván a kapcsolattartásában ez gondot okoz. És itt is a sürgős döntést, hogy most azonnal, mert ha nem teszed, meg zárolják a fiókadat. Jó, hát akkor zárolják. De nem kattintok idegen linkre, és nem adom meg a különböző adataimat. És a jelszavaimat pedig igyekszem úgy gondozni, hogy rendszerint megváltoztatom, ne használjunk különböző alkalmazásokra ugyanolyan jelszót. Igen, ez nagyon fontos, hogy a levelezésünk, a banki ügyeink intézése, vagy például, hogyha vásárolunk az interneten, teszem a színház koncert jegyeket, és ott vagyunk beregisztrálva egy ilyen felületre, ne ugyanaz legyen az e-mail cím, ne ugyanaz legyen a jelszó. Ez is fontos. Hát nagyon körültekintőnek kell lenni. Ez így van, elmondtad. Ez ilyen a világ. Tehát én azt mondom mindig, hogy amennyi haszna van az internetnek, annyi veszélye és kára is van, tehát használjuk okosan. Hát legyen így. Köszönöm, hogy itt voltál, Andi. Én gyere köszönöm máskor a lehetőséget. Is. Szombati Andreát, a Békésvár megyei rendőrfőkapitányság sajtószóvivőjét hallották. Köszönjük szépen a tájékoztatást, és reméljük minél kevesebben estek ebbe az internetes csalás csapdába. Reméljük, igen. Köszönöm a figyelmet.